Következő raklap, amit szeretnék nektek bemutatni, ez egy papíriparban használatos raklap. Jellemzően nyomdák használják, tehát ebből a körből lehet ezeket könnyedén beszerezni. 70x100-as méretben fordul ez elő, van ez kicsit kisebben is, meg nagyobban is, de a jellemző méret ez a 70x100, 72x102. Ami az érdekessége ennek a raklapnak, hogy minden esetben teljesen telibe van szegelve, tehát akár asztalaknak is szuperül tudjátok használni. Jellemzően fenyőből készülnek, van 3 darab talpa, tehát hagyományos értelmű raklap 3 talppal. Kicsikét bentebb vannak a tőkék, mint a raklapnak a szélei, ezt esetleg szintén fel tudjátok használni, hogy ez érdekes lehet. Egyébként egy teljesen rendben lévő raklap, mivel nyomdaipari raklapról beszélünk, ezért ezek mindig szárazak minden esetben, tehát hogyha igazán száraz raklapról szeretnétek valamit készíteni, akkor ezt nagyon ajánlom hozzá. A mérete az nyilván behatárolja, hogy mire lehet használni, de azt gondolom, hogy különböző asztalokhoz teljesen tökéletes lehet.